Megakad egy birodalom, ami a magyarok szabadságára pályázik. Most épp egy brüsszeli. Brüsszel visszaél a hatalmával, ahogy Bécs tette annak idején. Éppen úgy akarnak uralkodni rajtunk, mint régen a bécsi udvar helytartói tették. Az orvosság, barátaim, nem az, hogy hátat fordítunk az Európai Uniónak, éppen ellenkezőleg nem kifelé, hanem befelé kell mennünk. Elfoglaljuk és megváltoztatjuk. Brüsszelben is fordul majd egyet a történelem. Eljön az idő, és minden számlát ki fogunk egyenlíteni. Petőfivel üzenjük, ha nem fér a bőrébe, kihúzzuk majd belőle. Letörjük a túlkapásait, visszaszerezzük a nemzettől törvénytelen módon elkonfiskált jogainkat,